Az egyik az az, hogy ha földművesnek minősülsz, akkor nincsen az 1 hektáros szerzési korlát, tehát több... Mikor minősülök földművesnek? 2 eset van, amikor földművesnek tud valaki minősülni. Az egyik az, hogyha ezt az aranykalászos gazdaképzést elvégezte, és a földhivatalnál őt földművesként nyilvántartásba vették. Tehát ez egy külön eljárás. Azzal, hogy megszerzed a bizonyítványt, azzal még nem vagy földműves, csak megvan a jogosultságod arra, hogy kérd a nyilvántartásba vételedet. Ez egyébként egy adatlapok kitöltésével járó eljárás, tehát nem egy bonyolult folyamat, csak sokan akkor jönnek rá, hogy ezt elfelejtették, amikor már írnánk alá a szerződést, és azért ott egy néhány hetes átfutási ideje ennek van. Tehát egyik módja az, hogy földművesnek minősüljél, az ez, vagy a másik, hogyha nincs ilyen végzettséged, viszont 3 évig folyamatosan földműveléssel foglalkoztál, és ebből árbevételet származott, és ezt alá tudod támasztani, akkor megint csak fennáll annak a lehetősége, hogy földművesnek minősüljél.